Elindítottam. Jó. Várjál, de amúgy nem még ketten kéne, lehet, hogy kéne még valakit hívni. Kék. Nem tudom. Gyere már, be Discordra, ott van a Nokel is túl, meg a Richard. Hát akkor nem leszünk családbarátok. Nem is az volt a cél. Hát mondjuk az is. A Richard az mindig vicces, azért mondom, ez a csávó. Na menjünk. Legendary momentja a Mickey Egeres kamionos. Na menjünk. Elkezdte, hogy egy... Mit kezdett a csávó, hogy egy kamion dugnál fel, és Mickey Eger ennék ki a seggedből a hatalmas darab szar. Ilyeneket elkezdett kurva. Édes jó Istenem. Jó. Az ilyen legendary moment, az nyár elején volt egyébként. Uff. Amúgy hallatszani fogok majd videón? Igen, hallatszasz. Jó, akkor a büdös kurva anyad, Ne. basszus! Ne. Aj. Ilyen kisebb káromkodásokat fog lenni, hogy így öld meg magad a büdös cigány, meg ilyenek, jó? Jaj. Bele kell írjam, ebből 18 plusz lesz baszki. Az lesz videó cím, oltári káromkodások egy büdös buzival. Anyád, haszlott, az mondjuk kemény. Igen. Már rég, hogy megvan egyet. Tessék? Nem akarsz nekem is egyet venni? Nein. Nem. Jobb vagy bal? Amerre jól esik. De jobb vagy bal? Nem tudom, jobb. Nagyon jó! Megvan már az elsős direkció megkülönböztetés. Gratulálok. Már okosabb vagy egy óvodásnál. De milyen undorítom az a T72, úgy néz ki, mint a Jaj, geci, a szájtokat elfelejtettem kivenni. Jaj. Várj egy kicsikét, az baj lesz. Ez hagyd bent a videóban, ez vicces. Ez benne hagyom. Menjél már innen, ne, maradjál már magadnak, menjél előre. Mész vissza spawnra? Menjél már. Tolatva elviszlek. Ne, hát maradjál már magadnak, nem molesztálj itt, te menjél előre. Oj. Na. Barnába jut a szarról esténként. Oj. Te kis nigger. Nem lesz olyan enemi, azért mondom. Mondj, nem akarsz megválni, az? Hát gyere. Lassú vagyok, basszus, több a páncélom, mind a kettő ilyen nulla páncélos T-72. Ezt az hogy mondják, Spike rakétát betankoltam. Én meg betankoltam az Object 292-t. Hol? A Richardét. Hátba fognak lőni, ez nem zavar. Gyere erre, menjünk erre. Nézzem meg, itt lesz egy light bar. Itt van. Crit. Itt van a sarkon. Eldöttem a trackét meg a transmission-t. Csak daráld, éges halálra. Égesd el! Gyerünk gáz, kamrád! Ajaj. Badd meg Ajaj. Fuss! Nem akartam. Áú. Ez ugye vex. Jövök vissza. Oké. Van az BTR 8 és meg T72. Már valaki van. Oldalt. Azt a rohadt te anyját belé, hogy előtt. Jövök. Au. Hát az jó. Ez mennyi rakétát lő ez az aluhett? Sokat. 4 van rajta. Belopja a killémet. Tudom, ugyanaz az helikopteron most nekem is belopva, csak a brit. Teljesen ugyanaz a kettő egyébként. Igen. Ott megy egy extra. Bye bye. Gyere már Gyula.
Jövök. Lassabb vagy, mint egy nagyanyám ilyen szombatonként. Jó, Rattenfagen. Gyere. Felpénzi azt hiszem, hogy gyors. 64-en megyek. Hát jó, én 20-szal és én mindig nem vagy itt. Szóval vannak majd az utcában, te figyelsz. Mögöttünk szerintem hátba. Figyelj, ráijesztek. Olá! Ez jó. Kaptad gondolom. Anyád, mennyi asszisztod van? Azt a rohadt. Igen, mindent is izé. Viszont a Bane lesz valaki szerintem, én ezt így befoglalom, hogyha lehet, de légy fedezzél, mert oldalba fogok rakni egy hatalmas dildóval. Viszont most eljövök ide. Ez itt senki nem fog rám számítani. Bazon, megint belementem a falba, azt nem hiszem el. Ez olyan dagad basszus, mint az anyád. Bazon, nem látok tőle. Így, ez perfekt ez a spot, undorító. Ott jön light. Igen. Várjál, megrakom. Kap egy kicsit a anyatajámből. Ja, bazd meg! Nem akart lőni ez a szar. Megy rád, ott van benne a fúrban. Bazd meg! Nem engedem. Hallod? Ez a játék tök jó, lőni akarok és nem lő. Megvan. Hát, hogy nagyon jó. Jaj. Az meg van egy ellenséges repülő, de nem látom, mert én autista bujkáló. Ez így hide and seek ez meg. Na jó, 8-3-ba vagyunk, és hürtgenem. Ez undorító lesz. Itt kell nukot dobni. Oda menjünk el balra. Gyere. Balra. Felmenjünk az épületekhez, és onnan kisznájpolunk mindenkit. Na, neked van rangefinderod? Hogy ne vannak. Ó, Lézeres. tökéletes. Aj. Oldal. Aj. Na, front van. És keresem azt az 55-öt, aki engem előtt. Jó, ott Maga valaki. ezek belát egy épületbe. Szép. Valakit látsz, elősz? Ott van egy Ott T-34. Ott van egy T-35-56. Igen, itt van. Ott van lent. Ott. Jelöltem. Az kicsit alacsony, kb. 1200 méter. Meglátott, nem jó. Jó, misszelt. Megint kicsit alacsony. Szórakozol velem, PMP3. Az a baj, nincs rangefinderem. Lightokat elderálom, ezzel elég udalmas van. Jár vissza. Hol? Halag. Nem látok rá elére. Ott van a szokásrom. Ott. Bazd meg. Segítesz javítani? Vagyok melletted. Össz. Már kicsit arrébb megyek, így oldalasan. Így is van satolnak, tehát nekem mindegy. Megpróbálja durantani a trekkét. Én is azt próbáltam. Kezd kifogyni az a baj a móból is, és jön még egy repülő. Tehát ennél most kicsit így szar helyzetbe találtak. Nine. Bazzeg, eltaláltak. Egy kis fostarig a lőre. Ja, fasz. Megint megpróbálom eldurantani a trekkét.
Jó, előttem a trackjét, amikor kiplősz. Jó. De mi... Apa... Ez szép volt. Még ez? Élek. Fogom hát én egy light. Lőd már, gyerünk Gyula. De mi a... Ah! Nem menne. Egy kicsit arrébb lőd, trackjét és akkor berobban. Nem bennett és nem tudom beütni. Az baj, alig van már lőszerem, jönnek a repülők is. Ctrl Y, akkor fog ki eztet! Aztán meglátjuk mi lesz. Várjál, állj csak meg egy ilyen ott. Bazd meg, mindegy, lekritáltam a repülőt. Oké, látom amúgy. Megöltem. Mellettem! Azaz. Segítek. Csak javíts. Nem eloldható tűz, várj egy kicsikét. Azt a mocskos, ez a PMP1-es. Azt mondjuk én sem láttam amúgy. Én csak hallottam, hogy Hopika valami nem stimmel, mert mögöttem vagy mögülön kéne halljam a hangot. Várok ide. Látod? Láncalapja van, igen. Nem. Te menj oda, nem vagy oda? Ja, látom, hát vár egy nyukon keresztül előbb. Ennyi volt egy lövész, nem én szép, asszisztot kaptam. Hovna nyukunk. Szép BMW vagy. Akkor hogy meg nem bírtam ellőni konkrétan, úgy jó. Nem bírjuk megölni ezt a hülye BMW-t. Na végre, nice. BOOM! Olyan jó grafikája van ennek a bunknak, hallod? Úgy néz ki, mint egy hatalmas fasz. Édes jó Istenem. Na, 4 kill. Nem mindegy. Ez jó volt, tetszett ez már. És ráadásul meg is. Egyre nő a fasz. Van, akit meglátott. Ami csajt. No, mennyit kaptál? XP-t? Ja. 6000. Öld meg maga, én csak 3.